Társasházi percek. Társasházi percek. A THT Társasházi háztartás szaklap 2 hetente jelentkező magazin műsora. Aktuális társasházi témák, problémák, társasházkezeléssel kapcsolatos kérdések és válaszok első kézből szakmai beszélgető partnerekkel. Good afternoon, everybody. I'm Ana Martínez from UIPI, International Union of Property Owners. It's basically a EU umbrella association who represent property owners throughout Europe and around 5 million property owners. And our mission is to protect their interest by promoting policies that strengthen the real estate sector. I will be introducing the EU policy, how EU policy are shaping our buildings today, and the crucial role of property owners that can play in this transition within a project called Craft. Itt a rövid bemutatkozás után hallhattuk az ő küldetésüket, ugye a mai előadás folyamán szó lesz arról, hogy hogyan alakítják az uniós politikák az épületeket, milyen létfontosságú szerepe van ebben a tulajdonosoknak, és szóba kerül majd a Craft elnevezésű vagy rövidítésű projekt is, ami tulajdonképpen lehetővé teszi a tulajdonosok felújításba való bekapcsolódását, illetve azt, hogy minél nagyobb közösséghez jusson el ez a nagyon fontos projekt, amiről itt majd szó lesz. This includes the European Green Deal, so I'm gonna do a brief recap of what is happening in EU policy the last few years. So this includes the first, the European Green Deal, which said the EU and a path of towards green transition towards the goal of climate neutrality by 2050. Then we have the renovation wave, that's aimed to double the building renovation stock by 2030, targeting around 35 million buildings. Then the climate law, that which is like an interim goal of this Green Deal, at least by the 55% of the building stock to reduce the net greenhouse emission by 2030. Then the Fit for 15 package includes 13 interconnected proposals that upgrade existing EU climate and energy legislations. Finally, the RE-Power EU plan that reduces Europe's dependence on fossil fuels imports. Itt ugye a képen látható idővonalon feltüntette előadónk azokat a törvényeket, azokat a rendelkezéseket, amik a múltban megszülettek, aminek lényege tulajdonképpen, hogy az Európai Unió 2050-re olyan kulcsfontosságú szabályokat vezet be az épületek felújításával kapcsolatban, ami a zöld átállás felé vezető úton biztosítja majd a klímasemlegességet. Itt ugye láthatjuk a képen a Green Deal-t, ami a európai zöld megállapodása, lehet ezt így fordítani. Az épületkorszerűsítési program célja, hogy 2030-ra megduplázza a felújított épületek számát, csökkentve azok energiafelhasználását, a légszennyező üvegházhatású gázkibocsátást, és úgymond egy ilyen zöldebb munkálatot eredményezzen a felújítás során. Itt látható ugye 2021-ben a klímatörvény, amelynek célja, hogy 2030-ra legalább 55%-kal csökkenjen az üvegházhatású gázkibocsátás 1990-hez képest. 2021-ben adták ki az fordításban irányoz 55% elnevezésű rendeletet, ami 13 rendelet módosítással támogatja ezt a célkitűzést, kiterjed az energiafelhasználásra, a gázkibocsátásra, az újrahasznosuló energia ellátásra és a szociális klímaalapra is. Végül pedig 2022-ben láthatjuk a REPower EU tervet, melynek célja, hogy megszüntesse az orosz fosszilis tüzelőanyagoktól való függőséget, az energiatakarékosság, a beszerzési források diverzifikálása, továbbá a tiszta energiára való átállás felgyorsítása révén. Nem pont ezt mondta. So the Energy Performance Building Directive aims to achieve a decarbonized, energy-efficient building stock by 2050, as already told. Support informed investment and consumer decision and boost renovation rates for the least effective buildings. This was on May 2024.
This directive also promotes air quality, energy system digitalization, and sustainable mobility. Itt ugye az említett EPBD, az épületek energiateljesítményéről szóló irányelv, itt ugyanarról van szó, 2050-re minél energiahatékonyabb épületek elérése a cél, és 2024-től ezek az irányelvek kitérnek a levegőminőségre, az energiarendszerek digitalizációjára és egy fenntartható mozgástérre, kivitelezése bizonyos épületek esetében, amelyek kivételt képeznek, mint például a történelmi épületek. Itt még látható a prezentáción, ugye adatokat láthatunk, 85% az európai épületeknek 2000 előtt épültek, 75%-uk nagyon rossz energiafelhasználással működik, 40%-a ugye az energiafelhasználásnak az épületekből származik, illetve 80% a fűtésből, hűtésből és a forróvíz használatból. So the EPBD contain many provisions linked to energy efficiency. The first one I'm mentioning is MEPS, the minimum energy performance standards, that are standards requiring existing buildings to meet energy efficiency criteria, often triggered by market events like sale, lease, etc., aiming for a comprehensive renovation of building stock within set of timeline. So EU IPI have achieved a recognition of key requirements, including the requirement is the decrease in the average primary energy use of the whole residential building stock. MEPS can be one of the measures to achieve it. Then, instead of EU renovation requirements on individual building based on harmonized energy classes, third, member states to establish national trajectory for the progress renovation of the residential building stock. And for last, a majority of renovation, 55%, needs to be achieved among worst performing buildings, which are defined as the 43% lowest performing buildings of the national stock. Itt tulajdonképpen ugye a minimum energia felhasználásra meghatározott értékekről van szó. Tehát tulajdonképpen itt a felújításhoz szükséges felállítani ugye azt a minimum értéket, amivel ez az épület így vagy az adott épület a klíma semlegesség irányában majd fejlődést eredményez. So, member state must establish maximum energy performance standards to ensure non-residential building meets specific energy threshold based on 2020 data, targeting renovation for the worst performing 16% by 2030 and 26% by 2033. For residential buildings, a national plan should progressively reduce average prime energy use by 16% by 2030 and 20 to 22% by 2035, aiming for zero emission by 2050. At least 55% of the reduction must come from renovating the worst performing 43% of the residential buildings. A MEPS-ben meghatározott, hogy a nem lakóépületekre vonatkozóan 2030-ban az energia teljesítménynek meg kell haladnia a legrosszabbul teljesítő 16%-át, 16% szintjét, és 2033-ra 26%-ot, a lakóépületek esetében pedig az átlagos energiafogyasztásnak 2030-ra 16%-kal, 2035-re pedig 22%-kal kell csökkennie. So in the renovation efforts, member states should avoid disproportionately exempting rental residential buildings. However, exceptions to the requirement for both residential and non-residential building are allowed for: 1. Residential building used for less than 4 months of a year or with annual energy use below 25% of full year usage. Building protected for architectural historical value where renovation will alter the characteristic or it's not feasible. Temporary buildings used for 2 years or less. Stand-alone buildings under 50 square meters.
Itt a MAPS esetében bizonyos épületek kivételt képeznek, erre ugye 4 külön kategóriát említett előadónk. Az első az olyan lakóépületek, melyek egy évben kevesebb, mint 4 hónapig vannak használatban, és átlagfogyasztásuk éves szinten 25%-on belül marad. A második kategória az olyan környezetvédelmi épületek, történelmi épületek, amelyek esetében a felújítás befolyásolná vagy megváltoztatná az adott épület karakterét. Harmadik kategória azok az ideiglenes épületek, melyek kevesebb, mint 2 évig vannak használatban, például bizonyos mezőgazdasági épületek vagy gyári területeken felépített építmények, illetve az 50 négyzetméter alatti önálló egyedüli épületek képeznek kivételt. So the second one mentioned is the one-stop shop. That is one of the most valuable resources that we have in the context of building renovation in energy efficiency. So it's basically an advisory and support center. EPBD mandates that member states establish one-stop shop, better known as OSS, for building energy performance, ensuring technical assistance is available nationwide. Requirements include at least one OSS per 80,000 people per region in area with older buildings or within 90 minutes travel. OSS should offer clear information on technical and financial solutions, focusing on energy-poor household and poorly performed buildings. Buildings with EPC rating below C will receive renovation guidance through OSS. Ezek a one-stop shop elnevezésű rendszerek, ezek egyablakos rendszerek, melyek tulajdonképpen úgy funkcionálnak, mint tanácsadásra, támogatásra szolgáló központok. Tehát ezeknek az a célja, hogy segítséget nyújtsanak abban, hogy hogyan tudják ezt az épület felújítási struktúrát felépíteni, és tulajdonképpen a tagállamok kötelesek ilyen központokat létesíteni, vagy 80 000 emberre juthat egy ilyen központ, illetve 90 perces távolságra kell, hogy legyen mindenkitől egy-egy ilyen központ. Amit még említett előadónk, hogy itt nagyon tiszta információval kell rendelkeznie, anyagi és technikai segítséget kell nyújtania, és segítséggel kell szolgálnia az energetikailag rosszul teljesítő, nem energiahatékony épületek számára. Illetve még, amit említett, a C-minősítésű épületek számára egy teljes körű felújítási útmutatót kell biztosítaniuk ezeknek a központoknak. Okay, so after saying a brief landscape of what's happening in Brussels, there's a lot of obligations coming from there, but we believe that we have to support this transition because it will happen anyway. We don't like obligation, but our role is to support our members, telling them what's going on. I would like to introduce Craft Project, an initiative that combines sustainability, inclusion, and collaboration, and within the real estate context, promote energy renovation, highlighting the active participation of property owners and community. Craft is part of the new European Bauhaus, better known as NEB, launched in 2021, that aims to integrate sustainability, inclusion, and aesthetic into our building, subsequently into renovation projects. Craft align with these values and support the creation of high-impact model prioritizing quality urban transformation. Works by engaging people as a grassroots level, focusing on neighborhoods, providing tool and guidance, offering tailor-made solutions for different communities, incorporating the view of various stakeholders in the process of design and implementation, call them municipalities, university, property owners, cultural sector. Prioritizing people and social inclusion, but also the economy boost, competitiveness, and EU strategies autonomy. Itt most láthatóan áttértünk a Craft projektre, ami a New European Bauhaus részeként funkcionál. Tehát ez szintén egy olyan projekt, ami a klímasemlegességre való törekvést és az épületek energiahatékonnyá tételét célozza meg.
mottóját említette előadónk, ami az együttműködés, közösség és kultúra az innovációért. Ez azt gondolom, hogy nagyon sok mindent elmond, és tulajdonképpen ez a Craft projekt, ez arról szól, hogy 60 európai város lehetőséget kap arra, hogy együtt dolgozzák ki, és teszteljék a városi átalakulási modelleket a klímasemlegesség elérése érdekében. Ami még nagyon fontos és megemlítendő itt, hogy a UIPI tulajdonképpen arra fekteti a hangsúlyt, hogy a tulajdonos érdekeit képviselje. Tehát az a legfontosabb, hogy mindenki egyaránt bevonódjon ebbe a projektbe, és közös erővel hozzuk el ezt a változást. Ami még fel volt itt sorolva, összehozza a közösségeket, eszközöket és útmutatást ad, és szem előtt tartja a tulajdonosok érdekeit. So as Craft has an urban scale, we want to lower it down, and within Craft objective also has a specific focus on property owners, offering strategies to facilitate renovation process and encouraging collaboration among neighbors. Most itt a következőkben majd azt láthatjuk, hogy hogyan vonja be a Craft, hogyan biztosít stratégiai lehetőséget a felújításhoz a tulajdonosok számára. So this will be done by highlighting property owners' role in individual or local energy efficient renovation. Tulajdonképpen itt arról van szó, hogy kiemeli, kihangsúlyozza a tulajdonos szerepét a felújításban és az energiahatékonyságban. Facilitating transition process through ideas for property owners. Megkönnyíti ezt az átállási folyamatot a tulajdonosok számára. Create awareness in the importance of property owners' knowledge and understanding in sustainable topic in buildings and communities. Erőteljesen hangsúlyozza ez a projekt, hogy a közösséget folyamatosan bátorítani kell a bevonódáshoz. Tehát minél több emberrel kollaborálunk, tulajdonostársakkal, közös képviselőkkel, szomszédsággal, mindenkivel, annál hatékonyabb lesz majd ez a közösségi átállás. Encourage community collaboration by strategies on how to involve other residents in type of works. Felhívja a figyelmét a tulajdonosoknak ennek az egésznek a jelentőségére, hogy mennyire fontos is ez a jövőnkre nézve, illetve ez az összes téma, amit itt említettünk eddig. Inspiring property owners with inside ideas and solutions to transform their properties toward net value in a collaborative way. És inspirálja a tulajdonosokat különböző ötletekkel, megoldásokkal, segítséget nyújt. So I'm going to present the Craft Cookbook. That's basically a guide to help cities and community transitions to sustainability and climate neutrality. It's a work in process that we're doing in a project as part of the final KPIs and deliverable. And however, as a representative of property owners, we're trying to find a way to lower down the scale, as I just mentioned. And it offers 7 stages, as the one you see in the slide, designed to guide urban stakeholders, including property owners and community, in implementing sustainable urban projects to collaboration and creation inspired by NAE principle. But actually, the key role or challenge is we have to question ourselves in the following. How can we adapt this step to encourage neighbor and co-owner to actively participate in the renovation of their buildings? What resident-centered approach could we take to inspire energy renovation without relying only on municipality incentive or initiative? What specific strategies could we apply for a citizen-led perspective to promote collaborative renovation among neighbors and co-owners? And how can we encourage individual property owners to take lead in the sustainable renovation and motivate their neighbors to join their effort? Itt látható egy útmutató a városoknak és közösségeknek a klímasemlegesség felé vezető úton. Ez az a 7 lépés, ami egy struktúrát mutat tulajdonképpen ahhoz, amit a Craft szeretne megvalósítani, ellenben olyan kulcskérdésekre összpontosít, mint hogy hogyan adaptáljuk ezeket a lépéseket
ahhoz, hogy minél többen részt vegyenek, és megértsék ennek az egésznek a jelentőségét, hogyan tudjuk inspirálni a különböző közösségeket, illetve az egyedülálló tulajdonosokat arra, hogy részt vegyenek ezekben a felújítási projektekben, és hogy milyen stratégiát építsünk ki ahhoz, hogy ez minél szélesebb körben el tudjon terjedni. So to focus on the first two stages, because we consider that property owners engage in these first two stages rather than in the other ones where we involve more stakeholders in the renovation process. So the key ideas might include focus on engagement residents through meeting, workshop, digital tools, segment participation, and inclusive decision making. Encourage residents to rethink what's happening on their building, energy cost, thermal comfort, health, sustainability, among others. Collaborate with experts to and develop these key challenges. Build a shared knowledge base with evidence, with exemplifying other successful projects, similar than in their case. Mobilize local stakeholders, including suppliers, expert, and financial partners, to create this supportive network, and explore regulation and funding options in your local environment. Most az első lépéshez kaptunk rengeteg segítséget, ami ugye maga az elképzelés arról, hogy hogyan fog zajlani ez a folyamat, és ennek a legfontosabb pontjai azok, hogy tulajdonképpen tartsunk minél több meetinget, tartsunk workshopot, használjunk digitális eszközöket, hangsúlyozzuk ki a hosszú távú pozitív hatásait ezeknek a felújításokra, illetve gondoljunk a fogyasztás költségeire, az egészségre, a hosszú távú hatásokra, tehát ezekkel tudjuk bevonni az emberek többségét. Kollaboráljunk szakemberekkel, osszuk meg a tudást, alapozzuk ezt bizonyítékokra, tanulmányokra, hozzunk létre támogatói hálózatot, hogy minél több ember részt vegyen benne, és keressünk olyan támogatási lehetőségeket, amik segítik a pénzügyi nehézségeket ezekben a felújítási munkálatokban. So in the second stage, it's essential to turn the vision into actionable plans, ensuring stakeholder commitment, including property owners or co-owners in the case of condominium. Define concrete actions by translating general goals, specific strategies, identifying priorities areas like windows, insulation, heating, or establishing the sequence of intervention. Prioritizing actions, collaborating with experts and owners to maximize benefits within their budget. Set up clear and transparent decision-making process, formal meeting to discuss priorities and votes on interventions. Establish an organizational structure such as energy committees, an energy expert to coordinate tasks, and service providers, and oversees the project from planning through the monitoring. Második szakasz a döntés és elköteleződés szakasza, ahol a nézetek cselekedetekké válnak. Itt meg kell határoznunk konkrét lépéseket a célok elérése érdekében. Itt arról volt szó, hogy le kell szűkítenünk bizonyos meghatározott területekre a felújítást, például ablakok, fűtésrendszer, minél több szakértővel egyeztessünk, minél költséghatékonyabban érjünk el nagyon nagy javulást, tartsunk gyűléseket, szavazást a döntéshozatali folyamat alatt, és alakítsunk olyan szervezetet, vagy közösséget az elkötelezett tulajdonostársakkal, szakértőkkel, akik a feladatok koordinálása véget az elejétől a végig jelen vannak, és segítik átlátni ezt az egész folyamatot. So in summary, a few steps to incentivize the engagement of property owners in the topic and replicate and disseminate awareness of the renovation. So here are some examples where among property owners that they involve in within the entire community and the renovation works. The first one is the case will show an active participation and knowledge that can transform building and neighborhoods. The renovation project is in Cologne, Germany. It's a successful example of a series of renovation of passive house plus standards.
This 1961 building was converted into a net zero energy building using prefabricated components, minimizing disruption to residents who did not need to relocate. Improving some of the improvements that they did have afterwards was a heat recovery and ventilation system, a rooftop solar panel for renewable energy, and advanced insulation. Itt a következőkben láthatunk néhány példát az eddigi sikeres együttműködésre, például ugye Németországban, Kolonyban, elképesztően aktív részvétellel történt meg ennek az 1961-es épületnek a felújítása, előadónk elmondása alapján itt nettó zéró fogyasztású épületté alakították, és ami a legfontosabb, hogy nagyon kismértékben befolyásolta az ott lakók életminőségét ez a felújítási időszak. Senkinek nem kellett elköltöznie vagy elhagynia az épületet a felújítás alatt, és az épületen belül ugye napelemek kerültek felhelyezésre, újrahasznosuló energiafűtésjavítás, szellőzőrendszer és a szigetelés is felújításra került. So this one is in France, the Energy Sprong, that was a prefabricated components. Some of the, so it's the same as the last one. The people didn't need to move. The sustainable energy system insulation, no disturbance, rapid implementation, cost reduction, and comfort also increase. And this is important to mention that it is easy replicable in other countries. Itt szintén láthatunk egy példát, ugye Franciaországból alul az előzőnél nem említettem, de láthatják a változásokat, amiket elértek ugye a felújítás során, és tulajdonképpen itt még extrában az előre gyártott alapanyag használat került kiemelésre. For last, the Solanova project in Hungary. So this, I don't know how to mention this. It's okay. Dunaújváros, ugye Magyarországon Dunaújvárosban került felújításra egy Exactly. So, renovating a residential building to improve energy efficiency, cutting energy consumption over 50%. Residents participate in the process, receiving trainings on effective system use, significantly reducing their energy costs and enhancing comfort, and the difference was seen between the first and the second year of training. Itt pedig az előzőkhöz hasonlóan egy szintén energiahatékony felújításra került sor, ami itt még kiemelendő, hogy a lakosok aktívan részt vettek ebben a folyamatban, és különféle tréningekben részesültek annak érdekében, hogy haladjanak ezzel a felújítással és a korral, és értsék ezt az egész változást, amin végigmentek, de az nagyon fontos ugye a Craft projekten belül, hogy ez volt a célja, hogy minél többen értsék ennek a lényegét, és részt vegyenek benne. Okay, so in conclusion, the path to energy renovation is challenges, but offers a value opportunity to strengthen the role of private property owners in building sustainable communities. At UIPI, we are committing to supporting policies that respect and empower owners' rights, and we believe projects like CRAFT demonstrate the power of active collaboration to create real and positive change. I invite you to participate in our renovation surveys that is currently ongoing until mid-December, which will help us better understand the need of perspective of property owners. You can scan the QR in the slide or visit our website uipi.com under the news section, and we have it in 15 different languages, including Hungarian. And your response will be valuable in guiding our future policy and projects. Thank you. Itt a QR kód beolvasásával önök is tudnak csatlakozni ehhez a projekthez, ami teljes mértékben a tulajdonosok érdekeit védi elsősorban. Ezen van a hangsúly. Reméljük, hogy minél többen csatlakoznak, és köszönjük szépen a figyelmet. Thank you. Ez volt a Társasházi Percek, a THT Társasházi Háztartás szaklap 2 hetente jelentkező magazinműsora. Kérdés vagy észrevétel esetén e-mail címünk podcast@tht.hu.